Veszélyeztetett fajok, kihalóban lévő állatok. Megpecsételődött a sorsuk. Vagy még megmenthetőek? Senki sem tudja. De ők megtesznek minden tőlük telhetőt. Fejjel a fajnak. Előfordulása Közép- és Dél-Afrika. Foglalkozása a legnagyobb szárazföldi emlős. Testsúlya 5 tonna. Neve Loxodonta africana. Előfordulási helye Botswana, Namíbia. Foglalkozása sofőr, idegenvezető. Neve Gideon Kamutati. Gideon és az afrikai elefánt. Botswanában az Okavango folyó mocsaras deltáját is magába foglaló Kalahari medence Afrika valódi édenkertje. Az esős évszak végén prédára leső ragadozók, különféle antilopok, különleges madarak és nagytestű növényevők találnak otthonra ezen a szavannán. Gideon Kamutati is ezen a vidéken született, immár másfél évtizede kalauzol turistákat a Kalahariban. Hivatásos sofőr és túravezető, 12 személyes terepjárójával járja a szavannát, ha kell, segít a tábori konyhán az ebéd előkészítésében, táborveréskor felállítja a zuhanyzó és a toalettsátrat, szóval amolyan mindenes. Gideon igazi Afrika járó, nem ismer lehetetlen. Számára nincs megoldhatatlan helyzet. Még az esős évszak sem támaszthat leküzdhetetlen akadályt. Ha autója elakad a felázott szavanna fűtengerében, Gideon azonnal megoldja a problémát. Akkor sem esik kétségbe, ha a terepjárójával nem tud átkelni egy kisebb fajta tóvá duzzadt kátyút. Ahol be lehetett menni, arra ki is kell tudni jönni. Ilyen egyszerű. Ha a laza homokban süllyed el a kerék, a megoldás még egyszerűbb. A levegő kiengedésével meg kell növelni a tapadási felületet. És természetesen Gideon akkor sem ismer lehetetlent, ha másokon kell segíteni. Van, aki egy egész éjszakát várt arra, hogy Gideon arra tévedjen. Ha megpillant egy állatot, Gideon azonnal magyarázni kezd. A zsiráfok különfélék, világosabb és sötétebb változatokban fordulnak elő. Rendszerint az idősebbek a sötétek, ám ritkán a fiatalok is, ennek genetikai oka lehet. Sosem időznek hosszabban egy fánál, mert amint a zsiráf elkezdi fogyasztani a leveleit, megnő bennük a csersavtartalom és a levél keserű lesz. A csersavillatot a szél tovább szállítja, erre a többi akácia is csersav termelésbe kezd. A zsiráf ezért mindig széliránnyal szemben mozog. Gideon figyelmét semmi nem kerüli el, ami él és mozog. A ganajtúró bogarak a trágyából gombócokat formálnak, amelyekbe lyukat fúrnak és belepetéznek. Az elefántok naponta lejárnak az itatókhoz. A mocsaras területeken élő elefántok naponta 60-70 liter vizet fogyasztanak. Ha nagyobb területet kell a táplálékért bejárniuk, akkor a 200 litert is elérheti a napi vízigényük. Az elefántok között is vannak bal, illetve jobb kezesek. Csak az agyarakat kell megnézni. Ha jól megfigyeljük az elefánt agyarait, az egyik kicsit rövidebb, azt használja gyakrabban. Az autókat megtámadó elefánt nem mindig éli túl a találkozást. A támadó elefántot a vadőrök egyetlen jól irányzott lövéssel le tudják teríteni. Ezt a bikát tavaly lőtték le. Az Okavango-delta háborítatlan szigetvilágába csak csónakkal vagy gyalogszerrel lehet eljutni. Mindez nem teljesen veszélytelen vállalkozás, ám olyan vezető társaságában, aki a természet minden rezdülését jól ismeri, ezt bátran megtehetjük. Az orvvadászat következtében napjainkra alig több mint félmillió afrikai elefánt maradt az egész hatalmas kontinensen. Észak-Botswana nemzeti parkjaiban, egy magyarországnyi területen még él közülük 100 000 példány.